felbukkanni. Kissé hajlott hátáról, ősrégi, kopott nyúlszők alapjáról mindenképpen ismeri. Lassan mozog. Az ember azt gondolná, nem is tudja, hova megy, csak a láda elé néz, de ha valaki a közelébe kerül, felemeli a fejét, kissé kihúzza magát. Az arcán valami nehéz, ráncos, félmosoly jelenik meg. Szemesedéke megcsillan, és kissé reket, mély hangon köszönést dörmög. Szervusztok, szia! Soha nem válaszol a kérdésekre. Hiába minden próbálkozás, lehagyja a fejét, igazít egyet a vállalra vetett zsákon, és ugyanolyan tempóban továbbhat. A halászok örülnek, ha megpillantják, megjelenése mindig jó fogást jelent. Azt mesélik, néhány évvel ezelőtt egy reggel a földvári határban három tizenéves korusrác csúnyán elverte. Hazafelé indultak egy buliból, amit az egyik közeli táján rendeztek, amikor Pusztok bácsi rájuk köszönt. Szervusztok, szia! Megszólították, elkezdték foggatni, de nem kaptak választ. Ezután az ördög vasvillás kereke belerálta őket, és irgalmatlanul elcsépelték az öreget. Sokáig nem derült ki. Végül a három fiú közül az egyik, akinek az eset óta egy nagy sárga gomba alakú pup nőtt a lábfején, bevallott a tettét a rendőrségen. A nagymamája biztatta, hogy bánja meg bűnét, mert az úr büntet, de kegyelme végtelen. A rendőrségen természetesen nem sokat foglalkoztak az ügyen. Felkeresték ugyan a bácsit a tiszapatyi kisbütyolójában, de ő nem sokat mondott nekik. A pup még aznap eltűnt a fiú lábáról. Az öreg gyógynövényeket is gyűjtött. A pici házikó terasza szinte egész évben iratozott a kiterített növényektől. Pipacs, békavirág, levendula, kutyabenge, hársfa, nyárfakéreg, fagyöngy, csalán, mészfű, gyöngyvirág, diólevél, citromfű és rengeteg kamilla. Sokan felkeresték, hogy adjon nekik a keveréket, vagy kerülcsöt nyavajáikra. Volt, akiket reumás fájdalom, régi sérülés helye kínozott, volt, akit álmatlanság ütött, ilyen egyből sok van. A látogatók elő félénkkel kezdtek vele mondani valójukba, de aztán egyre inkább belejöttek. Elmesélték, hogy aznap mi történt velük, és végül az egész élettől tehetük ott hevett Pusztok bácsi szótlan, ráncos arcán.